Sziasztok, kéz- és lábápolók! Ma a Tündi kívánságára a ti tornátok következik, egyébként meg, ha nem vagy kéz- és lábápoló, akkor is jöhetsz velem nyugodtan. Sok más munkakörben is előre görnyedve kell dolgozni, úgyhogy jól fog esni egy kicsit nyújtózni, így a széken ülve. Körözz a vállaiddal hátra, néhányat, nyújtózz a törzseddel, visszafelé is körözz. Így van, nyisd ki az ablakot. Ez az, tedd a válladra a kezed, könyököddel körözz, előről hátra néhányat. Egyébként rokon szakma a kéz- és lábápolók szakmája az edzőkével, abból a szempontból, hogy mind a kettő vendéglátás. Lentről visszafelé körözünk. Így van, kényelmesen, jó nagyokat. Azaz. Na, még egyet. Megállítjuk majd lent. Körözz a fejeddel, nyakaddal, egyik váltal a másikig. Lazán, kényelmesen. Lehet, hogy recseg, ropog, de hát ez a munkával is kapcsolatos, hogy ugye tartanod kell a fejedet, a nyakad. Feszülten dolgozik egész nap. De remélem, hogy van most 15 perced az első vendég érkezése előtt, vagy az utolsó vendég távozása után, vagy esetleg két vendég között egy kis tornára. Folytassuk állásban. Na, felemelkedünk, egy nagyot nyújtózunk, egy picit az egyik oldalra hajlítjuk a törzsünket, nem kell mélyre menni, meg a másik oldalra. Így van. Kicsit még váltogatjuk, néhányszor megismételjük. Ez az. Na, még egy pár. Így van. Malomkörzés jön, egyik kar. Mindkét kar előre, csak felváltva érkezik meg a törzs elé. Malomkörzés. Visszafelé. Engedheted, hogy egy picit a törzsedet is elfordítsa. És hát a kéz- és lábápolók ugye a kreatív ipar egyik alapkövei. A vendég mindig szebben távozik tőlük, mint ahogy érkezik. Nagyon jó. Nálunk edzőknél ez úgy van, hogy mindig egy kicsit csúnyában távozik. Jól megizzadva, kipirulva. De a cél ugyanaz, hogy jobban érezze magát. Ez a legnagyobb öröm, hogyha a vendég elégedett. Nálatok is, nálunk is. Forgasd hátra a tenyered. Nyújtóz, emeld el a két sarkad a talajtól, gugolj, ismételd, nyújtóz, gugolj, na még néhányat. Kicsit az egészségügyel is határosak vagyunk egyébként, ugye a kéz- és lábápolók főleg, hiszen ugye teljesen képben kell, hogy legyenek. A kéz és a láb bőr és köröm problémáival. Nekünk edzőknek egy kicsit más a területünk. Megállunk fönt, nyújtózunk. Így van. Nem érem el a plafont, csak úgy csinálok. Csinálj te is úgy. És tartsd az egyensúlyt. Ez az. Kicsit nagyobb terpesz, sőt, lehet nagyon nagyobb terpesz is. Jobb térdedet hajlítsd, kifelé megy a térd, középen mindkettőt, bal térdedet hajlítsd. És közép. Jobb. És közép. Bal. És közép. Ismételjük. Kifelé megy a térd, feszíted a farizmokat, hasizmokat, bal. És közép. Csak annyiban különbözik ez a torna a mondjuk az eddig ismertektől, hogy tényleg nem lesz benne kéz támasz a talajon, mert a kezetek amúgy is igénybe van véve, egész nap dolgozik. Na, gyere, még egy kör! Ez az. Marad a terpesz, oldalsó középtartás, jobbra fordulunk, megérintjük a talajt középen, kinézünk jobbra, közép, balra fordulunk, megérintjük a talajt, kinézünk balra, és közép, gyere még, jobbra,
Középp. Balra. Középp. Jobbra. Középp. Balra. Közép. Még egy pár. Középen megállunk. Magas tartás. Jobb lábhoz fordulj, érintsd meg a jobb cipődet. Közép, nyújtóz. Bal lábhoz. Közép. Jobb lábhoz. Közép. Bal lábhoz. Közép. Jobb. Közép. Bal. Na még egy pár. Nagyon jó. Megállunk középen, behajlítjuk a két térdünket, függőlegesek a lábszárak. Köldöködet húzd be, domboríts ki légzéssel. Nyújtsd a törzset, belégzés. Domború. Egyenes. Még egy. Állítsd meg az egyenest, feszes hasizmok, feszes farizmok, széles mellkas, hosszú nyak, jobbra fordulj, nézd meg a lámpát, közép, balra, nézd meg a lámpát, közép, jobbra, közép, balra, na még egy pár, jobbra, és balra. Nagyon jó, közelítsd a lábakat, és gördülj fölállásba. Súlyzót használok, két gyakorlathoz is, de nem muszáj, egyébként ez fél literes vizes palack is lehet, két darab, a két kézbe, vízzel töltve, de nekem mondjuk itt van ez a két darab súlyzórúd, amik egyenként 2 kilósak, és ugye tárcsákkal lehetne még nehezíteni, de nekem már ez is elég nehéz. Jobb láb lesz elől, bal láb lesz hátul, harán terpesz, jó messzire hátul van a bal lábad, és párhuzamosak a lábfejek, tehát a hátul levő láb nem fordul ki oldalra. Hajlítsd a térded, maradj lent. Döntsd a törzsed, érintsd meg a súlyzóval a talajt, emeld a törzsed, és nyújtsd a térded. Ennyi. Hajlít, dönt, emel, nyújt. Hajlít, dönt, emel, nyújt. Hetet, dönt, emel, nyújt. Hatot, dönt, emel, nyújt. Ötöt, dönt, emel, nyújt. Négyet, dönt, emel, nyújt. Hármat, dönt, emel, nyújt. Kettőt, dönt, emel, nyújt. És még egy. Így van. Marad a jobb kézben a súlyzó, a bal letesszük, és bal kézzel a jobb combra támaszkodunk. Közelebb is húzhatod a hátul levő lábadat. A törzs maradjon egyenes, és nagyjából a hátul levő lábbal egy vonalban. Emeljük a jobb kart, könyök enyhén hajlítva, csukló egyenes, köldöködet behúzod, nem homorítasz, nem domborítasz. Gondolom még 10-et. Így van. 9, 8, 7, széles mellkas, hosszú nyak, 6, 5, 4, 3, lapockát közelítsd a gerinchez, 2, és 1. Nagyon jó, jöhet a másik oldal. Fogjuk a súlyzót, bal láb elől, jobb láb hátul, mindkét kézben súlyzó. Hajlít, dönt, emel, nyújt, hajlít, dönt, emel, nyújt, 8, dönt, emel, nyújt, 7, dönt, emel, nyújt, lent, dönt, emel, nyújt, 5-öt, ha jól számolok, ha nem, 4-et, dönt, emel, nyújt, 3-at, dönt, emel, nyújt, 2-t, dönt, emel, nyújt, és még egy, lent, dönt, emel, és nyújt. Letesszük a jobb kézből a súlyzót, bal láb elől, bal karemelés jön, jobb láb hátul, és a bal combon támaszkodunk, törzs nyújtva,
Nem homorítasz, nem domborítasz, nem lendíted a karodat. 10, lapockát közelítsd a gerinchez, 9, 8, 7, 6, 5, hátul levő láb nem fordul el oldalra, 4, 3, 2, és 1. Nagyon jó, a súlyzóra nem lesz szükség. Leereszkedünk hasonfekvésbe. Még egy kis hátizom gyakorlat. Nyújtózz a törzseddel. Emeld meg a fejed. Törzsed. Egyik lábad. Másik lábad. Egyik karod. Másik karod. Érint. Nyit. Kezedet, lábadat érintsd és nyisd. Érint. Nyit. Érint. Nyit. Érint. Nyit. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Nagyon jó. Kapd el a jobb lábadat, bal lábadat, húzd a sarkad a fenekedhez, emeld meg a fejed, emeld meg a törzsed, nyisd a térdeket, hát ha sikerül egy picit, ilyen kis kosárba, bölcsőbe gömbölyödni, megfordulunk, hátonfekvés. A feladat, magas tartás, derekad a talajon, terpesz, zár. És a felgördülést a fej felől hozzáfűzzük. Minden terpeszbe felgördülünk, és a karjainkat előre nyújtózunk. Így van a lábak között. 15, 14, 13, 12, kicsit a belső comb is dolgozik, meg a hasizmok is, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nagyon jó, pihenj egy picit. Maradjon fönt a jobb lábad, nyújtsd ki a balt, és tedd le a talajra, finoman húzd a jobb lábadat a törzsed felé, ez a derekadnak nagyon jó lazító gyakorlat. Csere, fönt a bal, lent a jobb, nyújtva nyomd le a sarkadat, vádlidat. A két talpadat támaszd egymáshoz, tolt kifelé a könyököddel a térded. Feszes farizmok, feszes hasizmok. Lazítjuk a csípőt. Nyújtsd a térdeket, feszítsd vissza a lábfejed. Nagyon jó, segítsd vissza a lábakat, fordulj ki az oldaladra, emelkedj fel ülésbe, törökülés. Nyújtózz a törzsel, magas tartás, jobbra fordulunk, megkapaszkodunk keresztbe a bal kézzel a jobb térden, meg hátul letámaszkodunk a jobb karral, és hátra fordítjuk a törzsünket, lélegzünk, nyújtózz, és közép, balra, nézz hátra, és közép. Jobbra engedd le a fejed, tedd rá a jobb kezed, engedd rá a jobb kar súlyát. Szép hosszú a törzsed. Nagy levegő. Balra engedd le a fejed, tedd rá a bal kezed, engedd rá a bal kar súlyát. Kellemesen húzódik a nyak jobb fele. Így van, nagy levegő. Megérkeztünk. Jöhet a következő vendég.
Váljék kedves egészségedre. Örülök, hogy velem tornáztál. Gyere legközelebb is, gyere mielőbb. Készülök egy új programmal. Szia!